Az alapítvány tulajdonképpen minden tevékenységét az iskola szakmai programjának kiegészítéseként végzi, hiszen ezek a dolgok összefüggnek. Van egy nagyon fontos hátránykompenzáló szerepe az alapítványnak. Hosszú éveken keresztül együttműködtünk, illetve jelenleg is együttműködünk a Gilvánfai tanodával, ami egy olyan művészetoktatási projekt volt, és jelenleg is ennek az eredményeiként tovább működik a tanodában, ami nem az alapfokú művészetoktatás keretein belül folyik, hiszen ott olyan infrastrukturális hátteret nem tudtunk volna biztosítani, ami megfelel egy iskolai követelménynek. Nagyon nagy szeretettel végeztük ezt a munkát, és végezzük most is. Minden kulturális programban együttműködünk, a táncoktatás beindításától a képzőművész foglalkozásig, a zenei foglalkozásig, a Gilvánfai Beás zenei együttesnek a működtetésének segítéséig elég sokfajta projektet végeztünk a tanodákkal. A tanodákat mi egy nagyon fontos lehetőségnek tartjuk az integrációban, és azt gondolom, hogy azon belül is az itt működő tanoda egy országosan is nagyon szép munkát végez. Ez egy szerete például a Diabelli Alapítványnak. Az egyik legfontosabb pályázat, amire nagyon büszkék vagyunk, az egy olyan támogatos pályázat volt, ami gyakorlatilag szociális témában volt kiírva, és az egész országban egyetlen művészeti iskolaként nyertük el ezt az igen nagy fejlesztési lehetőséget, és ott egy ötlet kapcsán alakult az ki, hogy olyan családi szombatot szervezünk külső céggel, ami a természettudományok és a művészetek kapcsolatáról szól. Most ebből a nagyon sikeres programból, ami gyakorlatilag programonként 6-700 gyereket érdekelt, alakult ki egy olyan többéves együttműködés, ami az alapítványnak egy elég fontos szeretévé vált. Én egy Kft-nek vagyok az ügyvezetője, és az alapítvánnyal együtt dolgozunk sok-sok éve. Közös pályázatokban, táborokban, családi napközékben vettünk részt együtt, illetve több nemzetközi és hazai tábort tervezünk a jövőben megvalósítani, és a Művészetek Völgye programban is együtt működünk természettudományos szakirányban. Kiemeltem, fontosnak tartom megjegyezni, hogy a Pécsi Tudományegyetem kutatói segítik a munkánkat, illetve tartanak nagyon színvonalas előadásokat. A természettudományok és a művészetek kapcsolatát pedzegetjük ezáltal, és arra próbálunk rávilágítani, hogy a világunk milyen egységes, illetve hogy a tudományok és a művészetek hogy kapcsolódnak egymáshoz. A közeljövőben szeretnénk indítani egy 192 oldalas B5-ös méretű havilapot. Nem kimondottan természettudományos, hanem igazából egy kulturális havilapról van szó, mely az unió tagállamait mutatja be csatlakozási sorrendben, de nem országonkénti bontásban, hanem rovatonként utalva az egyes országokra, ahol vannak kapcsolódó pontok. Közel 30 rovat van, vannak benne természettudományok, illetve a természettudományok és a művészetek kapcsolata is, de épp úgy szerepel kultúrtörténet, gasztronómia, kortárs művészetek, akkor mentálhigiéniás rovat, illetve az iskolákra rendszerek Európában. Most, hogy a szakmai munkám arrafele alakul, hogy kezdek az iskolavezetéstől visszatérni az eredeti szakmámhoz, nekem ez egy nagyon nagy álmom, és nagyon örülök, hogy megvalósulhat, hogy egy olyan zeneirodalmi lapot szeretnénk kiadni, ami 8-12 éves gyerekeknek szól, és ami játékos, mesés formában zeneirodalmi alapismeretektől a kottaolvasásnak a játékos gyakoroltatásáig nagyon nagy ívet ölel fel. Ez is egy havi lap, ami ez év őszén kerül az iskolák kezébe. Különböző rendezvényeken kívánunk a jövőben megjelenni, ilyen lesz például a Művészetek Völgyén a Diabelli udvarnak a kiállítótere. A Diabelli Alapítványnak van egy elég nagy területe Kapolcson, ahol a Művészetek Völgyének a központja. Ide hívtunk meg több különböző kiállítót, akik nekünk ott segíteni fognak. Egyrészt kicsi gyerekeknek szóló műsorral jelen lesz a Gyenesdiási Varázshangok Egyesület. Ők zenei foglalkoztató műsorokat fognak tartani a 7, illetve mind a 10 napon, félórás váltásokban. Emellett
Kézműves foglalkozások lesznek mindenféle korosztálynak, az egészen kicsi gyerekektől a nagyobbakon át, felnőttek is nyugodtan bekapcsolódhatnak, biztos, hogy nagyon jó lesz. Itt ilyesmikre kell gondolni, mint agyagozás, különböző fonáltechnikák, textil, festés esetleg, meg akár festés, gyöngyfűzés és hasonlók. Emellett pedig szintén ugyanezen a területen jelen lesz még egy természettudományos projekt is, ahol a különböző kísérletek mellett kvízjátékok lesznek felnőtteknek természettudományos témában, interaktív kísérletek gyerekeknek, és persze előadásokat fognak tartani az egyetem oktatói, tudósai. Nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, mert ez a terület, ahol ezek a programok lesznek, ezek a Tajendürögt felé vezető útnak a bal oldalán helyezkednek el, egy kis patakon, pallón kell keresztül menni. Viszonylag központi rész, meg hát nagyon forgalomra is számítunk, mert a Művészetek Völgyén ugye a színházi programoknak a központja az idén Tajendürög lesz, úgyhogy reméljük, hogy azért sokan megfordulnak ezen az úton. Nagyon szeretnénk elérni azt, hogy olyan teljes körű programokat tudjunk kínálni, hogy a legkisebb gyerekek is ugyanúgy jól tudják magukat érezni, mint ahogy a felnőttek, és mindenkinek legyen valamiféle elfoglaltsága és